Muzslán rendezték meg az Isztergránum Eurorégió vándorboor versenyét, amelyen a felvidéki borok nagy sikert arattak. Az Eurorégió szlovák oldalon a kürti és a párkányi borvidéket öleli fel, magyar oldalon pedig a neszmélyi borvidéket. A Duna mindkét partján jó minőségű szőlőterem. Ezt bizonyították a versenybe benevezett borok is. A 263 mintát 6 bírálóbizottság értékelte. 94 bronz, 94 ezüst és 40 aranysávos minősítés született. Szakképzett embereket hoztunk, kollégákat hoztunk erre a versenyre. Igyekeztünk a magunk részéről, nem a térségből, hanem a szomszédokból a borhoz értő embereket megszólítani, hogy a pártatlanságnak a léte pontos és fontos legyen. Az előző években akár 350-400 bormintát is beneveztek a gazdák a versenybe. A 2014-es évjáratra viszont a csapadékos, hűvös időjárás rányomta a bélyegét, és több helyen jégkár is tizedelte az ültetvényeket. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves kollégákat, köszöntöm Önöket a bírálóbizottságok tagjainak nevében. Immár 11. alkalommal értékeltettük ki a Garam és Dunamente szőlőt termelő gazdáinak, emberének, borászainak termékét. Dunamente és Garamente számunkra meghatározó vidék. Kedves és életünket befolyásolja, kedves, illetve kedvesek szőlővel beültetett langai, domboldalai, de meghatározó életünk szempontjából az is, hogy az embereknek munkát ad a szőlő, és lehet, hogy a jövő felemelkedése ezen a vidéken, éppen a szőlőtermesztésben és a borászatban fog rejleni, illetve rejlni. A bor meghatározó életünkben, ott van irodalmunkban, ott van történelmünkben, az ünnepi alkalma elmaradhatatlan tartozéka a bor. Úgy szintén az egyházi szertartások nélkülözhetetlen kelléke, lényegében a megváltás helyének isteni megye. Hölgyeim és uraim! Az elmúlt hét szombatján 6 bírálóbizottság értékelte a gazdák borait. Neves szakemberek, borhoz értő emberek értékeltek, akik otthon vannak a szakmában. A 6 bírálóbizottság 263 bormintát bírált el, fehér borok, fehér édesborok, rozé borok, rózsaszínű borok és vörös borok kategóriájában. A 263 bormintából 40 aranyérem született, ebből 2 nagy aranyérem. Az összmennyiségnek 15,2%-a kapott aranyérmet. Ez bizonyítja azt, hogy a gazdák odafigyelnek arra, amit csinálnak, odafigyelnek a borra, amit lényegében saját részükre készítenek, és elmondható az is, hogy még akkor is, hogyha a 2014-es évet úgy emlegetik a szőlészek és borászok, mint kedvezőtlen évjáratot, a borok erre az időpontra megértek, kialakultak. De a 14-es év mellett különösen szépek voltak a régebbi évjáratok. A 2013-as, 2012-es és 2011-es évjáratból származó borok.
Hogy régebbi évjáratú borok is fel lettek vonultatva itt ezen a borversenyen, bizonyítja azt a tényt, hogy a gazdák kezdenek, idézőjelben mondva, érteni a borot. Nem csak egyéves borokat fogyasztanak, rájöttek arra, hogy egyes fajták, egyes kategóriák, egyes borok később érik el fejlődés csúcspontját, későbben lesznek a fogyasztó számára, illetve mutatják meg legkedvezőbb tulajdonságaikat. Tehát 40 aranyérem, 94 ezüstérem, ugyanannyi 94 bronzérem született, és a maradék elenyésző mennyiség pedig a bronzérem határa alatt maradt. A bronzérem alsó határa 80 pont volt. Az ezüstérem alsó határa 84 pont, az aranyérem alsó határa pedig 88 pont. Ha valamelyik bor, és ebben az esetben két bor elérte ezt a szintet, a 93 pontot, nagy aranyéremben részesül. A borok 85%-a kapott érmet, ami véleményem szerint, illetve a szakmai bizottság véleménye szerint kiemelkedő eredmény. Hölgyeim és uraim, a borok, amint említettem, 4 kategóriában voltak bírálva, minden kategóriában van egy győztes bor, és a legjobb bor, az úgynevezett championbor, az bíráló bizottságok által legjobbnak ítélt bizottságonkénti 2 borból lett kiválasztva, tehát összesen 12 borból, amelyet a bíráló bizottságok elnökei, illetve jómagam választottunk ki. A többi bor, amely bekerült a fináléba, a champion megválasztása után visszakerült eredeti helyére, de abba az értékelésbe, amelyet a bíráló bizottságoktól kapott. Még talán annyit szükséges elmondani, hogy 5 tagú bíráló bizottságok dolgoztak, a legalacsonyabb és a legmagasabb értékelés ki lett zárva, és a 3 középértékből lett azután kiszámítva az 60 pontszám. Hölgyeim és uraim, a bor megörvendezheti a lelket. Bízom benne, hogy ezen a szép májusi délutánon, estén a mi lelkünk is örvendezésre találni, a józan, a kultúra borfogyasztásában, hiszen a bor azért teremtetett, hogy felemelje az ember, barátságok szülessenek, jó gondolatok szülessenek, és előbbre vigyük közös ügyünket, a szőlőtermesztés és a borászkodás területén is. Kívánok önöknek, minden szőlőtermesztőnek és borásznak a 2015-ös évben szép napokat, a szőlőnek kedvező időjárás, jó termés és az elkövetkező időkben is szép borokat, hogy majd az elkövetkező 12. borversenyen is elmondhatjuk, hogy jól dolgoztak a gazdák és szép borokat készítettek. A száraz fehérborok kategóriájában a zselízi Palik pincészet rajnai rizlingje kapta a legtöbb pontot, a legfinomabb édes fehérbor a Muzslai Szőlőhegyen készült, szintén egy rajnai rizling az Alaba pincészettől. A legjobb természetes édes bor Alaba rajnai rizling. Versenyünk legjobb vörösborát, a Becse bor Kékultúdia kapja.
Berecse József és Dalaba József. Ezért engedjék meg nekem, hogy a utána következő pontértékelés, a utána következő Vágógyi Zoltánnak adjam át a díjat, mint a külön díjat, a Muzsla polgármesternek külön díját. Gratulálok Zoltán! Felállítottam egy következő külön díjat, az egész mezőnyben a legjobb keverék vagy küvébor díját, az pedig Benefit László nyerte meg Evedről. Sajnos nincs, ezért megkérem Evedek közül valaki, aki kijönne és átadná neki, majd esetleg Gábor megkérdezik. A legjobb rozét a nyergesújfalui Gódor István készítette, míg a Champion díjat szintén egy felvidéki borász, a garamkövesdi Benyó Mihály kapta 2013-as Furmint boráért. A garamkövesdi hegyvidék, a Burda hegység, ez egy vulkanikus talaj, és ez a talaj nagyon adja magát, különleges szép borokat lehet készíteni ezekből a fajtákból, különösen ami nagyon szépen el tudom készíteni, Chardonnay és olasz Riesling, Cabernet Sauvignon. Ennek a talajnak és a fekvés nagyon illik neki. Az idei vándorborversenyt 11. alkalommal rendezték meg, a szervezést ezúttal a Muzslai Kertbarátkör vállalta. A helyi borászok szép eredménnyel szerepeltek a megmérettetésen, több külön díjat is hazavihettek. Kezdenek a hagyományos fajták visszakerülni a dobogó legmagasabb fokára. Vissza fogunk térni a hagyományos régi évtizedekig vagy évszázadokig termelt muzslai fajtákhoz, az olasz Rieslinghez, a Vertelényhez és a Leánykához, mint olyan borokhoz, amelyek egyrészt zászlós borai az Istergranum borvidéknek, és másodszorban pedig úgy érzem, hogy a hagyományok tiszteletének mindenféleképpen meg kell lennie a jelenben és a jövőben is egyaránt. A borászok és a borbírák is bíznak abban, hogy az időjárás az év folyamán kegyeibe fogadja a gazdákat, s a jövő évi versenyen, amelyet a magyarországi süttön rendeznek meg, még kiválóbb borokat kóstolhatnak.
annak a kisjának a szíve.